Gondolom, hogy egy ilyen mozdulatsornál csak a műszerezettségre tud hagyatkozni a pilóta, meg gondolom, hogy ott a füsttől, meg egyéb okoknál fogva nem segített rá. A műszeres akkor pillanat rá, hogy érezni a szabad ilyen esetben. A térbe figyel mindig a pilóta, csak kontrollálja esetleg műszeresen a végsebességeket, de folyamatosan a térbe figyel. Nem nézi, ilyenkor műrepüléskor nem nézik a pilótákat, műszerfalat. Pedig látod, ezt még pont fordítva gondoltam volna. Teljesen a térlátását használja. Ezeket a repülőkből nagyon jól ki lehet látni. És mindig tudod, hogy háthelyzetben merre kell figyelni. Nem előre, akkor háthelyzetben az ember előtt. Most olyan, mintha vízszintesen egy fél szíveskét rajzolt volna nekünk. Mit kell tudni erről, milyen füst az, amit a gép kibocsájt magából, és hol van erre elhelyezve egy kapcsoló a kormányon valahol? Igen, ott van a kezelőgépben ez a kapcsoló, folyamatosan a bot van rajta, és beszegünk, mint a mellékesen a táblán a képessége. Abban is egy a spanca földhöz közelebb kerül, akkor hozzáér a bedolgot. Szóval áldoztatásnak Hát ugye az előző bemutatónál volt itt egy olyan pillanat, amikor szerintem 40-50 centinél nem volt magasabban a szárnya a kifutópályától. Igen, akkor ez start helyzetben, amikor a részegpilótát játszott el, de start helyzetben volt, akkor nem ellenkezőleg működnek a kormányok. Az oldalkormány, ilyenkor kormány szerepcsere van. Az oldalkormány lesz a magassági kormány pedig az oldalkormány. Jó, elmondom. Ilyenkor egy szemben áll. Itt a rácsú belül, és akkor tudsz jönni. Megy, és ön így ilyenkor már játszik. Ide megfordulva. Bot kormányában is meredeken meg tudja nevelkedni. De most egy van, nem egy ilyen van. Átlagoló, tehát átlagoló, most nagyon tudni, jó kell tudni tartani magasságot, nem szabad lógni, különlegesnek kell lenni, és akkor igazán Hát, te hogy csinálod,
Ez nagyon sok lóerő kell, hogy egy repülőgép súlya meg lóerő arány jó legyen, hogy így tudjon ebbe a helyzetbe repülni. Leszáll, tankolni fog, és majd tankolás után szintén el fog köszönni. És itt vajon ezt a részeg pilótát fogjuk látni még egyszer? Pillanatokon belül ki fog derülni, de hát csodálkoznék, hogyha nem még valami trúváj lenne a leszállás megelőző mozdulat. Igen. Tehát leszállt most már Bereg Zoltán, és ahogy Péter is mondja, ugye amikor itt hátul repült, akkor még ugye elköszönt és megbillentés.